Sziasztok srácok, én Szotyi vagyok és üdvözlök mindenkit egy újabb videóban. Hát igen, elég rég volt már videó, ugye utolsó videóban mondtam, hogy a hétvégét kiopfolom. Hát így is tettem, srác, de most megint itt vagyok, és egy squad builderrel jöttem el nektek. Ami nem más lesz, mint hogy egy full Team of the Season csapatot fogunk felépíteni, és ki fogjuk próbálni. De srácok, mostanában nagyon durvák a megtekintések meg a like arányok, úgyhogy nem tudom mi van veletek, de köszönöm szépen. Pár napja lett meg az 1500, most meg már az 1600 fele közelítünk, tehát köszönöm szépen, nem hittem volna, hogy ekkora a közönségnek csináltam majd egy nap a videókat, de úgy láthatjátok, egy Szotyisták nevű ligában vagyok. Egyik barátom a Márkóval megbeszéltem, ő bevett, és ja, csapatjuk ketten a ligát meg, hát persze a többiekkel is. Szerintem már a játék végéig itt fog maradni. Azt mondom, hogy kezdjük is el a squad buildert. Annyit elmondok, hogy a 3-4-1-2-es felállás fogjuk használni, srácok, úgyhogy szerintem nézzük is a kapust. Kapus pozícióban nem más jött, mint a 91-es Hugo Lloris. Inkább őt vette meg, mint Bauman, tehát olyan 70 000 zseton körül mozog, úgyhogy ez a kapus ennyiért szerintem még a hülyének is megéri, de szó szerint. Nagyon durva statjai vannak, is vannak a attributes-ok. Szerintem, ha akartak egy jó Team of the Season kapust viszonylag olcsón, mindenképp előtt ajánlom, srácok. Nézzük a közép hátvédeket. A bal közép hátvédnek először is itt lenne a Bundesliga egyik közép hátvéde, aki nem más mint Willi Orban. Ő is nagyon masszív idő, 80-as pace, 88-as defending, 94-es fizika, srácok. 35k-ba került, tehát nem tudom mi a szar, de most nagyon nem vannak a Team of the Season-ek árai. Egy Messit 770k-ért tudtam eladni, srácok, tehát ez eléggé felbasztó magam, na mindegy. Jobb szélső közép hátvéd az nem más, mint Mattia Caldara. Hát srácok, 88-an fut ez a csávó, 92-es defending, 89-es fizika, tehát úristen, és 45k-ért megy az a védő, srácok, tehát mi a szar, de most komolyan. De tegnap raktam össze ezt a csapatot, eskü nem hittem a szemeimnek, de ez halál komolyan. Azért gameplayben is meglátszódik, srácok, úgyhogy nem szarra gurigázunk. Közép-közép hátvédnek nem másod, mint Michel Keane, ugye a BPL Team of the Season-ben. Elvileg ő volt a legszarabb tot, srácok, de azért még mindig megállja a helyét szerintem ezen a pozíción. Őt is ajánlani tudom mindenkinek, srácok. 35k-ért megy, tehát annyira nem drága. Így néz neki a védelmünk. És akkor szerintem nézzük a középpályát. Erre a pozícióban nem másod, mint a 92-es Bernardo Silva, ugye alig van toszból, csak megint Game Changer 94-es. Ugye starter player, srácok, tehát ez most esett le nekem egy nap után, úgyhogy well done, tehát ja, starter player, srácok, olyan 250k-ért ment, és ki, hogy megéri ez a játékos. Kurva gyors, nagyon jól labdavezetése is jó, hát fizika az elmegy, tehát annyira nem ördögős. Versatekben nagyon adja a dolgokat, nem egy last minute gólt lőttem vele, úgyhogy tetszetős ez a játékos. Ellenpozícióban nem másod, mint Grifo, ő is olyan 40 000 zsetonért mozog, srácok, de ez az ember egyik kedvencem ebbe a csapatban, de ezt halál komolyan mondom. Hát ezek a statok magukért beszélek, de hát a szabadokat azt nagyon durván lövi, tehát a kapufát azt nagyon meg tudja célozni, de rendes kapufás gólok vannak, úgyhogy panaszom nem lehet rá, de komolyan mondom, ennyi zseton bőven megér. Egy nagyon OP Team of the Season-re sikerült szerintem. Így is volna az egyik középpályásuk, aki nem más, mint Jonathan Viera, srácok, hát ezek a statok magukért beszélek, és 40 000 zsetonért megy. De ez hihetetlen számomra, hogy egy ilyen jó játékos hogyan rákban lehet ilyen olcsó. De ez kb. Mindegyikkel így van. Hát srácok, ennyi pénzért csak ajánlani tudom tényleg, tehát... Ja, és nézzük a másikat. A másik középpályás az nem más, mint Adam Lallana. Hát BPL tocból van, de sokan vitatkoztak vele, hogy nem érdemelte meg ezt a kártyát, hanem inkább Coutinho. Hát srácok, ez adatot, tehát éljünk vele most. Igazából ennyi, de amúgy nagyon jó kártya lett szerintem. BPL Tots idején ő volt az első kártya, akit megvettem, és kedvencembé vált, tehát nagyon jó játékos. 65k-ért megy, tehát annyira nem drága azért. Itt lenne a Montpellier középtámadója, aki nem más, mint Budabuz. 40 000 zsetonért megy ez a játékos, de mi a szar, de mik ezek a statok, de komolyan 91-es pace, 91-es shooting, 95-ös labdavezetés és 40 000 zseton egy ilyen játékos. Itt vannak az attributes-ok is, hát komolyan mondom, azért gratulálok, tehát ilyen jó játékosok nem tudom, hogy lehetnek ilyen olcsón, de hát ez csak nekünk jó végül is.
Úgyhogy szerintem nézzük is a két csatárt. Jobb szélső csatának nem másod, mint Alejandro Gomez, hát srácok, erre csak rá kell nézni, 104-es pace, tehát mi a szar, olyan gyors, mint körülbelül Aubameyang, vagy talán gyorsabb. Nagyon OP-ra sikeredett, 100-as dribbling szintén, nagyon gyorsan csinálja a rulettet, tehát alig bírják megállítani. Komolyan mondom, ez a játékos megállíthatatlan. 93-as lövés, az nagyon ott van. 107-es gyorsulás, srácok, tehát mi az a futóvolan? 110 000 zsetonért megy, tehát szerintem ennyit bőven megér. És akkor nézzük a videó utolsó játékosát, aki nem más, mint a Team of the Season Timo Werner. Ő a Bundesliga tocból, vagy 80 000 zsetonért megy, és hát ez is egy futóból, tehát ez a két csatár kibaszott OP. Nagyon jól tudnak együtt dolgozni, hát Werner is nagyon jól fut, lőni is tud, labdavezetés is nagyon jó. Így néznek ki a csapat, szerintem tiszta hupikék lett, úgyhogy hát összesen ez a csapat kerül durván olyan 800 000 zsetonba, úgyhogy egyáltalán nem a legolcsóbb, de azt mondom, hogy eléggé megérős a dolog, úgyhogy srácok, a 150 lájkot el tudná érni esetleg ez a videó, az nagyon király lenne. És akkor azt mondom, hogy nézzük is a gameplayt. Na srácok, itt is volna a gameplay, és legelőször egy versus meccset játszottunk le, tehát a videóban van 3 versus meccs, és egy darab season match, és hát hogy láthatjátok, Gomez nem szarozik, már lövi is be az első gólt. Tehát a gólok nagy része igazából Wernertől és Gomeztől származik, ami nem véletlen, tehát ez a grifós passz, ez nagyon nagy volt, és ez a Gomez gól is szép volt, srácok. Igazából a két csatára nagyon meg vagyok elégedve, tehát összesen 200 000 zsetonba nem kerülnek, de kibaszott OP-k. Hát Grifo igazából ő a szabadokat nagyon jól lövi, ő is ilyen 35k srácok, gyors, ő is. Bernardo Silva ugye ő starter player is, nagyon jól cselesz, tehát ő is rengeteg gólt lőtt még videón kívül, úgyhogy nagyon tudom őket ajánlani. Hát igazából Lallana meg Villarra annyira nem jutott gól lehetőséghez, de igazából passzolásban ott vannak, védőkkel is azért fejeltünk, meg lőttünk egy-két gólt, kapusra nem tudok mit mondani, ugyanúgy kapja be az 5 gólokat, tehát ebben nincs semmi meglepő. Igazából távoli lövések nagyon mentek Gomezzel, Budabusz, hát igazából ő cselezni is tud, néha azért ő is lehetőséghez kerül, de hát annyira nem rúgja be. Igazából szinte mindenkivel meg vagyok elégedve, hátvédekkel mindenképpen, kapusra nem tudok mit mondani igazából, mert nálam szinte mindegyik kapus kap be egy meccsen 4-5 gólt, úgyhogy ja, erről ennyit, de ahogy láthatjátok, a védők is azért tudnak szerelni, és ennek örülök. Az összhang megvan a csapatban, srácok, tehát ez a Gomez-Werner páros, mondom, a játékban az egyik legjobb páros szerintem csatársorban. De ha nem próbáljátok ki, igazából sokat veszítetek vele. Hát igazából minden játékos tetszik, de nem tudom, VR-át meg Lalánát valahogy éreztem, hogy kilóg a sorból, tehát annyira nem voltam velük megelégedve, meg annyira nem is volt náluk lehetőség. De nem baj, ezt a többiek tudták korrigálni, és ez a lényeg. Dából, hát itt volt pár darab 11-es is, amit előszeretettel elbasztam, de hát valaki mindig befejezte, úgyhogy így kell ezt csinálni. Mondom, Werner meg Gomez mindig be tudja fejezni a helyzetet. Na srácok, akkor azt mondom, hogy nézzük meg a bővebb véleményemet a csapatról. Na jó van srácok, itt is lennénk újra, és hát megint csak a szokásos squad builderes értékelés jön. Legjobb játékosok és legrosszabb játékosok. Hát igazából legjobb játékosokhoz tudnám sorolni Grifót, Bernardo Silvát, Gomezt és Wernert. Igazából a két legrosszabbhoz tudnám sorolni Lallanát és Villarrát, tehát Jonathan Villarrát. A több igazából számomra semleges, tehát ezek a játékosok úgy, akik nem váltak be, srácok, de amúgy egy nagyon jó csapat volt szerintem. Úgyhogy ennyi is lett volna ez a videó, srácok, köszönöm szépen, hogy megnéztétek. 3 nap után sikerült feltöltenem egy újabb videót, tehát azért eléggé jól vagyok. Na mindegy, hát mostantól elvileg gyakrabban lesznek videók, csak hát ez ötlethiánynak is köszönhető, na mindegy, meg az én lustaságomnak, de mindegy, itt vagyok újra, srácok, csapatjuk tovább a videókat, királyak vagytok, tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, én Szotyi voltam, és találkozunk a következő videóban, sziasztok!